Sziasztok! A mai videóban egy Bionix 40,7 voltos akkumulátort fogok letesztelni, illetve kapacitást mérni. Tudni kell róla, hogy ez az akkumulátor túlmerült, mélymerült, 1,8 volton volt, mielőtt elkezdtem kezelni. Onnan lett fölélesztve és feltöltve teljesen. Hál' Istennek elindult. Működik még, ezt fogom megvizsgálni, hogy mennyit tud még. Ez gyárilag 6,2 amperórás akkumulátor volt. Ez egy 11-es 4P-s akkumulátor, 44 cellás, hát elég alacsony kapacitású akkucellákból áll. Ugye ez a lítium-mangán technológiával készült. Ennek megvannak a maga előnyei és hátrányai. Hát a legfőbb előnye, ami miatt a Bionix is szerette ezt alkalmazni, az, hogy ezeknek a technológiája, a belső szerkezete olyan, hogy a pakban lévő összes akkumulátorcella, ameddig működnek, azok folyamatosan ugyanolyan feszültségen vannak. Tehát nem kell hozzá cellakiegyenlítés, figyelés, és ilyesmi, nagy trükkök, nem is alkalmazza a Bionixnek a BMS-e ezt, ebbe gyakorlatilag csak a plusz-minusz be van kötve. Hát emiatt szokott az lenni, hogy sokan kritikusan állnak hozzá, akik kicsit értenek ehhez, hogy hát de amikor itt felújítgatják, akkor nem ilyen cellákat tesznek bele, és az úgy nem lesz jó, mert juhuhu, juhuhu. Valamilyen szinten van is igazuk, mert a sima, normál lítium akkucellák azok nem így viselkednek, hogy a pakban lévő összes cella egyforma feszültségen van, ezek el tudnak egymástól térni, és idővel ez gondot okozhat. De hát azért azt tisztán kell látni, hogy ilyen akkumulátorcellákat, legalábbis a 18650-es méretben már nem igazán gyárt senki, tehát nem lehet beszerezni, valahogy meg kell oldani. Én ezért szoktam mindig mondani, hogy ezt jó minőségű válogatott cellákkal kell megoldani, vagy van még egy másik megoldás, amikor az akkumulátor pak és a Bionix BMS közé beépítünk egy normál, sima figyelős BMS-t, hogy ezt a problémát kiszűrje. Erről egyébként csináltam, illetve ezzel kapcsolatosan, hogy ez is benne volt egy másik filmemben, amit ide be fogok linkelni. Úgyhogy így is megoldható, ha beleszorítható a házba még egy BMS. A teszteléshez fogom használni ezt a Bionix tesztpadot, illetve ezt a kapacitásmérő készüléket. Ezen beállítottam már a 33 voltos kikapcsolási feszültséget, tehát cellánként 3 voltig fogom lemeríteni, illetve fél C-vel, azaz hát 3 amperrel fogom terhelni. Ehhez ki kell cseréljem a normál Bionix kijelzőt, G2-es kijelzőt egy aktívan tartós verzióra. Ehhez neki energiát is adnom kell. El is indult, illetve csatlakoztatom az akkumulátort a tesztpadhoz, ami itt ezen a kábelen van, ide a kisütő berendezéshez csatlakoztatva. Bekapcsolom, elindult, már mutatja, hogy 45,24 volton van, és most így laptop nélkül, grafikonok mi egyebek nélkül, mert ezt is tud készíteni a berendezés, elindítom 3 amperrel a kisütést, meglátjuk, hogy ezzel a félcés terheléssel mire fog jutni ez a kis hányatott sorsú akkumulátor. A kisütőnek láthatjuk a kijelzőjét, éppen az akkumulátor 39 volton van, 3 amperrel folyik a kisütés, és éppen elhagytuk a 100 milliampert. Úgyhogy még ez egy darabig el fog tartani, legalábbis remélem, hogy jó lett, vagy viszonylag elfogadható lesz ez az akkumulátor. Hát erősen kétséges, hogy mennyire lesz jó ez az akkumulátor, hiszen látszik, hogy 11 perc után 570 pár milliamperóra kivétele után, és már jelez is a Bionix, hogy le van merülve, bizony, elég alaposan visszaesett, úgyhogy ez az aksi vissza fog még menni
egy újabb töltésre lemerülés után, és utána jön egy újabb próba, meglátjuk. Hát, ha megéled egy kis járatással. Hát most már meg is várjuk, hogy leálljon a dolog, szerintem. Nos, már nem sok van neki hátra. Pillanatokon belül befejeződik. És vége is. Gyakorlatilag kikapcsolt a készülék, látszik, ott van, hogy offon van. És 645 mAh tudott így elsőre élesztés és feltöltés után kivenni belőle. Most jön egy kis pihentetés. Ugye már egy pár videóban elmondtam ezt a pihentetős dolgot, hogy azért kisütés után hát 1 órát hagyjuk legalább azt az akkumulátort, hogy visszaálljanak az akucellák. Ugye a lemerült állapotból visszaépülnek egy picit. Ez különösen a normál lítium-ionoknál lényeges, nem ennél a lítium-mangánnál. Ez is egy lítium-ion akkumulátor egyébként, de kicsit másabb. Szóval annál lényeges a lítium-ionoknál, mert ott el tudnak mászkálni terhelés hatására egymástól a pakban lévő akkumulátor cella sorok vagy csoportok, és hogyha ilyen szétesett állapotból kezdjük meg a töltést, akkor a töltés végére is szétesett állapotban lehetnek jobban. Ezen a 1-1,5 órás pihentetés során le is hűl a pak, egyfelől, másfelől nagyjából egy feszültségszintre vissza tudnak állni általában, amíg még azért jó állapotúak. Úgyhogy akkor jön most egy újabb pihentetés, illetve jön egy pihentetés, aztán jön egy újabb feltöltés, és utána jön még egyszer ez a kisütés újra 3 amperrel. Megtörtént a második feltöltés. Hát nincsenek nagy reményeim, mert elég hamar befejeződött. Befelé a kapacitást nem vizsgáltam. Kiderül, ha kicsit javulni fog a helyzet, akkor egy harmadik töltéssel és kisütéssel fogok még próbálkozni. Meglátjuk. Rendszer bekapcs. Ott is van a feszültség. Hát induljon a menet. Na hát, 7 perc után és 360 mAh kivétele után látszik, hogy már csak 34,5 volton van az akkumulátor. Hát ebből még annyi se fog kijönni másodikra, valószínűleg, mint elsőre, amennyi kijött. Ez nagyon gyenge, ugye 33 voltig, cellánként 3 voltig merítem. Hát ez valószínű, hogy kuka. Sajnos. Öreg már a pak, ilyenkor föléled még, előfordul, hogy föléled még egy ilyen akupak, de hát minél öregebb, annál nagyobb ugye a belső ellenállása már az akucelláknak, és annál gyengébb a várható végeredmény. Ha viszonylag új és el lett felejtve egy télen tárolás során, mondjuk egy bicikli aksi, akkor azért jobb eredmények elérhetőek, de hát ezért ez már 10 éves akkumulátor. Ahhoz képest hát még működik, de pillanatokon belül vége. Az előbb 645 vagy mennyi milliampere-óra jött ki belőle, hát most úgy tűnik, hogy még az 500 is necces, hogy meglegyen, úgyhogy ennek sajnos vége, úgyhogy ebbe kelleni fog egy új akupak. Most már megvárjuk szerintem, hogy véget érjen a történet. Szóval jók ezek a lítium-mangán akucellák ebből a szempontból, hogy egyformák, de hát azért ezek se a csodák. Egyrészt ugye nagyon kicsi az energiasűrűségük és kicsi a kapacitásuk. Másrészt mondjuk egy meghibásodó töltő esetén ez a
cellavédelem nélküliség, ugye ahogy a BMS működik, hogyha mondjuk nem áll le egy töltő és tolja, akkor túltölteni lehet azért az akupakot simán. Úgyhogy ez se csoda. Na hát be is fejeződött, összesen 453 milliót már ki belőle másodjára. Úgyhogy ennek ennyi. Ezt a videót itt befejezem. Köszönöm a megtekintést, a megosztásokat, a lájkokat, és várlak benneteket a következő videóban is. Sziasztok!